Ez úgy működik, ilyen széles vastag, hogy be kell ásni a hóba, ilyen T alakban, és akkor a hó így megfogja. Éjszakára bele vagy. Ez a vastag, ugyancsak tollal megtöltött kabát Parka névre hallgat. Az a jó benne, hogy ilyen hatalmas zsebei vannak. Bármit be tudok ide tenni. Kesztyűt. Arra is gondoltak a készítők, hogy hátul is lehet bontani, hogyha valami nagyobb dolgod van. Hogyha kutyák is megengednek. Most bemutatom a kezek védelmét. Az alapkesztyű ez. Ebben is, megmutatom, egy gyapjúbélés van. Ami nagyon hasznos, például a hálózsákban is lehet használni. Van egy ilyen védő, amúgy ebben is belül van egy gyapjúbélés, hogy még melegebb legyen. Vannak rajta egy különböző tartóeszközt dugni, ezt a nagy kesztyűt ebbe bele tudom dugni, és akkor bármilyen hideg lehet kint. De csináltam egy ilyen jó papak is zsebkendőszerűséget, és akkor ebben így meg tudod tenni az orrodat menet közben. Ez le is cserélhető, és akkor meg lehet mosni. Ez volt a táborhelyünk. Ottal az zászlóval, a mögött volt a hálószobánk. Ez pedig a konyha. We'll have some salt for you guys after I fed my dog.